Amerikát ma egyfajta útkeresés jellemzi. Erről beszélt Csák János New Yorkban, ahol bemutatták az Egyesült Államokról és az amerikai szellemiségről írt elemzőkönyvének angol nyelvű kiadását. A kulturális és innovációs miniszter úgy fogalmazott, a kötet célja az is, hogy az Egyesült Államokról kifejtett gondolatok akár vitát generáljanak, akár elgondolkodtatásra késztessék az embereket. A könyvet hétfőn Washingtonban is bemutatják. Arról beszéltünk, hogy melyek az amerikai gondolkodásnak a gyökerei, és ezek az elgondolások az életről, a jó életről mennyiben alkalmazhatók most a modernitásban. És emellett arról is beszéltünk, hogy mi a közös bennünk, magyarokban és amerikaiakban. És arra jutottunk, hogy mind a két észjárásban nagy jelentősége van a határvidék gondolkodásnak.